Sok szeretettel köszöntöm a nézőket, hallgatókat. Tiri Adrián vagyok, az SBT Med Biomedical Clinicnek az egyik tulajdonosa és operatív vezetője, és beszélgető társam, üzlettársam, professzor dr. Sebestyén Tamás, akivel az őssejtterápiáról fogunk beszélgetni. Már nem az első alkalom, hogy erről beszélgetünk, meg mi erről rengeteget beszélgetünk, hiszen az elmúlt években ez egyre inkább az orvoslásban és a mi terápiáinkban is most már azt mondhatom, hogy napi kérdés, és nagyon sokszor felmerül az ügyfelekben az a kérdés, hogy van-e bármi kockázata, vagy etikailag bármi van-e, ami hátráltatja az őssejtterápiás kezeléseket, vagy ezeknek a jövőbeli elterjedését világszerte? Köszönöm szépen a meghívást. Én is köszöntöm az értékérzékeny publikumot, és téged is, Adri. Mindennek van nyilván veszélye. A kivitelezésben is, a szervezeti reaktibilitásban is, a jó szándékok ellenére nyilván vannak veszélyek, ez tagadhatatlan. De mivel itt a saját testünkkel gyógyítjuk saját magunkat, ezért az az immunológiai idioszinkrázia, vagy az az immunológiai összeférhetetlenség, vagy kontraindikáció így nem merül föl. Nyilván, ha klinikai körülmények között alkalmazzuk az őssejteket, és tényleg terápiás protokoll kereteiben értelmezzük a kérdést, akkor igen, okozhat elméleti problémát. Érdekes módon a tapasztalati síkon nem történt még ilyen. Arról van szó, hogy amikor a őssejteket az emberi szervezettel összehozzuk, a saját őssejteket mondjuk, akkor az őssejtek elkezdik organizálni a saját valóságukat. És elkezdenek összefonódni a működőképes, unipotens testi sejtekkel. És amikor az őssejt eldönti azt a genetikai programnak a lefuttatását, hogy ő most egy pluripotens őssejtből, mondok egy példát, mondjuk egy bélhámsejtből éppen szívizomsejt lesz, létezik egy ilyen őssejtes lehetőség, de hogyha csak egy csiralemezen belül gondolkodunk, a csiralemezek azok fejlődéstani fogalmak, és az emlősök fejlődésében 3 csiralemezt különböztetünk meg, az ektodermát, a mezodermát és az entodermát, tehát a külső, a belső és a középső csiralemezt. Ezek azért, hogyha mondjuk egy pluripotens sejt viszonyról beszélünk, akkor a csiralemezen belüli sejtek képzelhetők el jól, tehát például egy kötőszöveti sejtből képesek vagyunk szívizomsejtet gyártani, vagy képesek vagyunk egy csontsejtet gyártani, mert hogy hasonló csiralemezből, vagy ugyanabból a csiralemezből fejlődnek. És hogyha ne adj Isten, mondjuk egy hámsejtből, amelyik külső csiralemez eredetű, egy idegsejtet gyártunk, amelyik szintén külső csiralemez eredetű, akkor előfordulhat, hogy amikor a hámsejtet visszavisszük egy olyan állapotba, amikor még eldöntheti az az őssejt, hogy most hámsejt lesz-e vagy idegsejt, és tegyük fel, hogy úgy indukáljuk, hogy ő idegsejt legyen, akkor az alapvető kérdés az, hogy amikor ez az őssejt átalakul idegsejté, és meggyorsítjuk, felgyorsítjuk a folyamatokat, mert amikor visszavisszük, azaz időbe visszamegyünk, amikor meg differenciált sejtté változtatjuk, például, hogy egy rosszul működő beteg sejtet kicseréljünk egy friss, fiatal, egészséges sejtre, és ez a folyamat, ez időben felgyorsul. Tehát van egy időbe való visszamenés, egy viszonylag gyors folyamat az is, de amikor a pluripotens őssejtből egy élő, egészséges, differenciált, unipotens idegsejtet gyártunk, akkor ebben a folyamatban az őssejtnek van egy látencia ideje. Míg ő eldöntheti, hogy most marad-e őssejt, vagy valami más csinál, vagy ténylegesen idegsejtet gyárt. És azt sem tudjuk, hogy amikor az őssejt legyártotta már az idegsejtet, hogy utána mi történik vele. Mondjuk úgy, hogy az őssejt nagy valószínűséggel, nem tudjuk még, hogy tudjuk nagyjából a mechanizmust, ez egy úgynevezett
TOR mechanizmus, ezt csak azért mondom, aki esetleg szakmabeli, az érteni fogja ezt a mechanizmust. A TOR, T-O-R mechanizmus. Ez a TOR mechanizmus, amikor az idegsejt kialakul, ez a bizonyos őssejt eldöntheti, hogy miután megcsinált az idegsejtet, mi lesz vele. Gyakorlatilag úgy néz ki, hogyha rendben mennek a dolgok, akkor ilyen standby módusba kerül, és amikor egy újabb aktiválás éri, akkor újra képes megcsinálni ugyanezt. De az is előfordulhat, hogy ez a standby módus valami módon tehát ez az őssejt nem kapcsolódik ki, hanem egy újabb információ érheti, és elképzelhető, hogy ezek a sejtek újabb idegsejteket termelnek. És nem kéri már őket erre senki. Ez azt jelenti, hogy egyébként nagyon valószínű, hogy ez a folyamat hasonló a tumorképződéshez. Ott sem tudjuk. Tehát ez az elméleti veszély megvan, mert hogy amíg nem tudjuk teljes egészében kontrollálni a folyamatot, nem tudjuk, mi történik a boszorkánykonyhában, addig ez egy Harry Potteri varázslás. Tehát nem ismerjük még teljes egészében az egész mechanizmust, de még eddig ilyen nem történt. Úgyhogy nyilván a veszélyek ebben a pillanatban elméleti veszélyek, szerintem egy kicsit el is vannak túlozva. Na de hát minden új dolog előtt azért ott leselkednek ezek a veszélyforrások, akár amikor az antibiotikus terápiát bevezették, vagy egyáltalán az antibiózis, mint olyan, vagy akár a szteroid csoda, amikor megjelent a medicinának, az újkori medicinának a hajnalán, az is nagyon sok veszélye jár. Mind a mai napig a szteroid terápiáknak, ami akkor csoda volt, akkor mindenki szteroidot akart, most meg aztán senki nem akar szteroidot, mert mindenki a mellékhatásoktól fél. Szóval úgy gondolom, hogy mindent el kell helyezni a maga lehetőségei között, természetesen óvatosan és nagy figyelemmel és nagy alázattal kell ezeket a folyamatokat értelmezni és kezelni is. Tehát nem mondom, hogy veszélytelen, de ez egy nehéz kérdés. Te mentél bele, én meg válaszoltam. A piacon nem véletlenül, hiszen a piacon alapvetően rengeteg őssejtre hivatkozó táplálékkiegészítő jelent meg. Milyen típusú, vagy egyáltalán milyen őssejtekről beszélünk, hiszen őssejt a táplálékkiegészítőkben ugye nincsen. De mégis ezek a táplálékkiegészítők milyen? Hát igen, vannak olyan táplálékkiegészítők, akik azzal reklámozzák magukat, hogy őssejtterápia. Ez kb. Olyan, mint amikor azt mondjuk egy pitstop autószerelő műhelyről, aki éppen téli gumit cserél nyárira, vagy fordítva. Ez egy gumis, amúgy, autógumiszervíz. De kiírja magára, hogy gumiklinika. Most azért a klinikai tisztaságtól ez a műhely kicsit messze van. Tehát amikor azt mondjuk, hogy klinika, akkor ott azért van egy sterilitás, meg dezinfekció, meg minden, meg van egy kép az agyunkban. Tehát azt mondjuk rá, hogy ez gumiklinika, az enyhén szólva mondjuk úgy, hogy túlzás. Valami hasonlóképpen történik, tehát tényleg van valami köze bizonyos az őssejt. Inkább azt mondom, hogy vannak táplálékkiegészítők. Milyen típusú őssejteket használhatnak ezeknél a táplálékkiegészítőknél? Semmiet. Ebben nincs őssejt egyáltalán. Tehát egyetlen táplálékkiegészítőben sincs. De vannak olyan táplálékkiegészítők, amelyek különféle növényi és állati extraktumokat használnak, amelyek igenis képesek aktiválni, akár a felnőttkori, akár még arra is képesek, hogy pluripotens őssejteket gyártsanak. Nem ismerjük a kontrollál folyamatot, tehát nem tudjuk kontrollálni a folyamatot, de az tény, hogy a tapasztalati síkon, ex juvantibus, vagy inkább azt mondom, hogy a tapasztalati medicinában nekem is van ezzel kapcsolatban tapasztalatom, mert hogy mi több mint egy évtizede alkalmazunk már Svájcban is, és Németországban is, újabban Ausztriában is különféle a pácienseink kezelésében őssejtterápiát. Eddig nagyon-nagyon drágán jutottunk transzkripciós faktorokhoz, roppant drágán. Most nem akarok itt árakat mondani, de most vannak olyan táplálékkiegészítők, amelyek alkalmasak, hogy ezeket a nagyon drága transzkripciós faktorokat, hogyha behelyezzük egy ilyen terápiás környezetbe, akkor 60-70-80%-ban képesek azokat a funkciókat ellátni, amit eddig nagyon-nagyon drágán különféle transzkripciós faktorok megvásárlásával értünk csak el. Tehát ilyen értelemben van realitása, meg szerintem van jövője is az ilyenfajta táplálékkiegészítésnek. Nagyon sokan ezt nagyon könnyedén kezelik, és húzogatják a vállukat, meg fintorognak, de az én tapasztalataim azt mondják, most már
3-4 éve alkalmazunk ilyet, lehetőségként a páciensnek meg van mutatva, hogy akar-e ilyet. Én nem foglalkozok táplálékkiegészítő se forgalmazásával, se eladásával, sem pedig monoterápiájával. Tehát a táplálékkiegészítő az nem terápia, az nem alkalmas arra, hogy vele gyógykezeljünk. Sok minden másra alkalmas, de erre nem. De most erről ne beszéljünk, mert nem az a kérdés. Tehát, hogy ezekben a táplálékkiegészítőkben mik vannak, nagy valószínűséggel olyan merisztéma extraktumok. A merisztéma az egy gyorsan szaporodó valamilyen szubstancia. És ilyen van az állati és növényi világban is, amelyet lehet beletenni egy táplálékkiegészítőbe, mondjuk búzacsira. A búzacsira hatalmas karrier futott be. A búzacsira azt az illúziót, meg azt az illúziót kelti, hogy a fejlődésnek a csirája, hogy a rejuvenációnak, vagy az örök ifjúságnak a grája, a csira állapot. Ugye a gyermeki potenciál, egy csecsemőt mennyire szeretünk, pont azért szeretjük benne, mert a fiatalkori, vagy a mindenható énünket szeretjük benne a szó szakrális értelmében, ha végig gondoljuk. Még akkor is szeretjük a kicsi gyermeket, hogyha nem a sajátunk, mert annyira hihetetlen nagy szakrális erővel, vagy isteni sugallattal rendelkezik. Na, valami hasonlóképpen a búzacsira is. Na, de vannak állati extraktumok, amelyek képesek erre. Az állatvilágban nagyon különleges fejlődési folyamatok mennek, például mondjuk a rovarvilágban. De ha megnézzük az állatok fejlődési sorát, akkor láthatjuk, hogy például az emlősök között is vannak olyan állatok, akik nagyon jól ismerik az öngyógyításnak a képességét. Sose betegszenek meg, vagy csak nagyon ritkán. Ilyen például a cápák állati rendje, ugye? Tehát a halak osztálya, akik nagyon különlegesen bánnak a saját regenerációjukkal. Tehát nem ismerjük például a vadvízi cápáknak a betegségeit, mert hogy nagyon sokáig élnek, még az életkorukat sem igen tudjuk megsatszolni. Nyilván vannak kísérletek, de a 3-4 ezer méter mélyen, a tenger mélyén élő cápafajok az nagyon sokáig élnek, és nem tudjuk igazán a természetes veszélyeiket. Mert hogy például a cápa fognövekedési üteme az egészen különleges. Na, de vannak más állatok is. Ilyen például a szarvas. A gímszarvasnak folyamatosan nő az agancsa, ezért folyamatosan dörzsölgetnie kell az erdőben különféle fákhoz, vagy az állatoknak a koronadíszei. Azok folyamatos növekedésben vannak. Tehát vannak olyan állati struktúrák, olyan szervezetek, amelyek így vannak programozva, hogy folyamatos növekedés van. Az embernél is vannak ilyen struktúrák, amik folyamatosan növekszenek, nem is gondolunk rá. A haj is például ilyen. Tehát a hajnak is van egy nagyon különleges növekedési üteme, egy növekedési ritmusa. De hogyha visszamegyünk így az állatvilágba, vagy a növényvilágba, akkor meg lehet keresni. A legjobb őssejterápia, ha úgy idézőjelbe őssejterápia, például a tojásevés. A nyers tojás az gyakorlatilag tényleg egy őssejt. És ha megnézzük, hogy milyen potenciállal bír a tojás, akár még gasztronómiailag elkészített állapotban is, akkor azt látjuk, hogy gyakorlatilag ez egy egészen hihetetlen potenciált jelent az emberi szervezetre a tojásevés. Még egyszer mondom, pedig már koagulálódtak a fehérjék egy főzés vagy sütés kapcsán. De mégis. De hogyha a tojás nyersen eszed, vagy megnézed, hogy a tojásban van 300 különféle aminósav, nem csak eszenciális, hanem ez azt jelenti, hogy a tojáshoz való viszonyunk, mondom a gasztronómiának segítségével is, nagyon-nagyon különleges. Na de, ha például visszatérünk erre a szarvasra, vagy bármilyen más állatra, akkor miután a hím és hímivarsejt és a petesejt összejött, létrejött egy zigóta, kialakult egy új egyed, egy szarvas főtusz, egy szarvas embrió, az megszületett, akkor a születő burok, a mélylepény is rendelkezik olyan totipotenssel már nem, de mondjuk multipotens, vagy omnipotens, vagy akár még pluripotens sejtféleségekkel is, amit egyébként manapság már a köldögzsinór vérből is számos olyan hatóanyagot lehet gyártani, vagy a placentából gyártott is mindig a medicína, de a köldögzsinór vérből is akkora potenciál rejlik, hogyha a saját gyermekednek a köldögzsinór vérét te lefagyasztod, vagy úgy konzerválod, akkor képes a köldögzsinór vér az egész érrendszert újra regenerálni,
képes újra reorganizálni, és egészen hihetetlen dolgok történnek. Vagy ilyen például a féregnyúlvány, az appendix, az emberi immunrendszer, a bélhez kötött immunrendszer működésében. Hogyha valaki kiveszi a úgymond vakbélműtéten esik át, és ténylegesen megtörténik, akkor ez a dohányzacskó-szerű féregnyúlványt elveszíti, és akkor sajnos egy olyan potenciálról mondunk le, ami tényleg valóságban képes az egész immunrendszer, az egész sejtes bélhez kötött immunitásnak a rekombinációjára, az újjászületésére, vagy resuscitációjára, mert hogy ha van egy immunrendszeri megbetegedés, az appendix, a féregnyúlvány képes az egészet újra organizálni és újra megújítani. Na most itt van például, az előbb említettem a legjobb őssejtek, a hímivarsejt, meg a petesejt, na de minden egyes embrionális állapotban rendelkeznek a sejtek különféle potenciálú őssejtképződési lehetőséggel, hiszen belőle fejlődik ki a kifejlett szervezet a születés előtti állapotig. De mondjuk, ha megnézzük az emberi placentát, amitől az előbb beszéltem, de ha megnézzünk egy állati placentát, és ez lehet egy szarvas esetében, most ez nagyon nagy karriert futott be, meg nagyon nagy hírnévnek örvend, hogy vannak-e olyan állati extraktumok, amelyek segítik a betegek gyógyítását, vagy segítik például a fiatalítást, vagy a rejuvenációt. Igen, vannak ilyenek, és ezt alkalmazzák a kozmetológiában is, de alkalmazzák manapság már a táplálék kiegészítésben is. Igen, vannak olyan placenta extraktumok, amelyben nagy valószínűséggel olyan indukáló faktorok vannak, amelyek képesek hozzányúlni ahhoz a populációhoz, amit mi felnőttkori őssejteknek nevezünk. De még mondom, arra is képesek lehetnek, hogy bizonyos körülmények között képesek lehetnek erre a bizonyos indukciós folyamatra, hogy képesek őssejteket még nagyobb potenciállal rendelkező pluripotens sejtekké tenni. Tehát ezt mi kipróbáltuk, és több ízben nagyon sikeresen, olcsóbbá tudtuk tenni mindenképpen sikeres volt a kezelés mindig, csak jóval olcsóbb és jóval több ember hozzáférhetett, mint az ilyen nagyon-nagyon drága transzkripciós faktorokhoz. És ezek a transzkripciós faktorok ténylegesen képesek arra, hogy ezeket az őssejt családokat valamilyen módon aktiválják. Hát nem valamilyen módon, tudjuk azt is, hogy történik ez az aktiválás, ez egy nagyon érdekes mechanizmus. Na de számomra mindig a filozófia volt mindig az elsődleges kérdés, hogy hogyan működik a koncepció, hogy ebbe a csomagban mi van benne, és ebbe a csomagban tényleg benne van a modern fizikának az időértelmezése. Egyáltalán az időt lassítani és nyújtani tudjuk, és tömöríteni tudjuk. A teret, az időt és az anyagot most már rá kellett jöjjünk, hogy ez mind egy mezőben egyesül. Tehát most már nem beszélünk térről, meg téridőről, meg négydimenziós Einsteini általános és speciális relativitás elméletről, nem beszélünk már erről, mert az idő meghaladta, most már gyakorlatilag mezőkről beszélünk, gerjesztett vagy szennyezett mezőkről, és ez a mező egy olyan komoly premissza vagy attribútum, aminek keretei között a medicina is megtalálja a saját maga értelmezési kompetenciáját. És az egyik ilyen nagyon érdekes sztori, az őssejtek aktiválása. És az őssejtek aktiválása így vagy úgy működik. És aztán tényleg vannak olyan nagyon komplex táplálékkiegészítők, persze baromi drágák, így a normál állampolgári szemmel gondolva, de mégis úgy vannak összeállítva benne a hatóanyagok olyan különleges csoportban, olyan különleges kölcsönhatásokban, hogy ezek az egyéb vívőanyagok képesek aktiválni a fő funkciót, például az őssejtjeik indukciójához szükséges extraktumokat. Tehát, hogyha ehhez még adunk ezt, meg azt, meg amazt, akkor ezek a extraktumok, amelyek képesek az indukcióra, vagy a motivációra, ezek még eredményesebben működnek. Tehát ez tény, anélkül, hogy megneveznénk ezeket a táplálékkiegészítőket.
Te orvosként nagyon előre látóan, és már régóta foglalkozol ezzel a témával, hiszen ugye mi ezt már több mint 5 éve terápiásan alkalmazzuk nemzetközileg. Mégis azért látszik az, hogy óvatos nagyon az orvoslás, és hogy mikorra várható szerinted az az áttörés, amikor ez széles körben elterjedt Én nem terápiával? vagyok erre alkalmas, erre a kérdésre. Azért, mert az, ami engem vezet, az, az a Szent-Györgyi Albert féle orvostudomány. Most, hogy Szent-Györgyi Albert miért van ennyire mostohán kezelve, persze most már hype-olják Szent-Györgyit, na de a tartalmi vonatkozásait nem értik, vagy nem akarják érteni, vagy nem akarják értelmezni. Én az én gondolkodásomat Szent-Györgyi Albert változtatta meg. És én ennek a nyomvonalán haladok. És hát persze tudnék mondani más neveket is, de most szándékosan nem akarok, csak magyar neveket, lásd Bartók Béla, Krausz Ferenc és Szent-Györgyi Albert. Hogyha ezt a hármast nézzük, ez egy nagyon erős hármas. Ez egy olyan triplet, ami szerintem megint csak a magyarságból kiindulva azért világváltoztatásra képes. Hogy mikor lesz igazi áttörés, vagy miért óvatosak, hát teljesen más a koncepció. Hát eddig ugye patentált és szabadalmaztatott, hol mesterséges, hol organikus, hol testazonos anyagokkal dolgoztunk, amit bevittünk egy testbe. Tehát bevittük kívülről a testbe valamit. Most pedig a testbe van valami, amit elkezdünk indukálni, motiválni, stimulálni. Ez egy teljesen más koncepció. Hát ez egy áttörés. Tehát itt meg kell érteni a dolgokat. Hát eddig a 70-es években, amikor a magnetofont, meg a 70 kilós televíziót, kékes tévét, meg mit tudom én, miket föl kellett vinni a 10. emeletre, ahhoz, hogy egy házi bulit csináljunk, most már elég egy ekkora kis ketyere, és minden tudja, a televízió funkciót tudja, már csak tojás nem süt, meg nem borotválkozik, de minden más tud. Ki képzelte volna ezelőtt 50-60 évvel, hogy a magnetofont, a fényképezőgépet és a televíziót, ha csak most ezt a hármat mondom, egy ekkorába elő lehet állítani. Most hasonlóan kiképzelte azt, hogy most a kívülről bevitt anyagok helyett belső anyagokkal kezdjük a gyógyítási folyamatos, és akár még ezeket az anyagokat ki is vehetjük, és más élőlénytársainkat is gyógyíthatjuk vele. Mert nem csak az érdekes, és szerintem ez a jövő, hogy a növényekből és az állatokból nyerhetünk olyan organikus anyagokat, mondjuk így, amivel mi életünket meghosszabbíthatjuk, hanem akkor úgy lenne az igazságos, és úgy lenne a természet rendje szerint való, a rend szelleme szerint való, és most itt a rend, a genoni értelemben vett rendet, a Julius Evolai értelemben vett rendet gondolom ez alatt, hogy az emberből is tudjunk kivenni olyan szubstanciákat, amelyek segítségével akár az állatokat is gyógyítsuk. Vagy akár a növényeket gyógyítsuk. Egyébként az ember képes növényeket gyógyítani, hogyha pszichológiai energiákkal veszi körül, vagy dédelgeti a saját növényeit, vagy az állatok mennyire hálásak, hogyha dédelgetik őket, vagy az állat mennyire lelki társa tud lenni annak az embernek, aki pszichológiai energiát investál. Hát ez a pszichológiai energia egy belső energia, és ez egyáltalán nem különbözik attól, mint hogyha most én egy szövetdarabot, vagy mondjuk könnyet, vagy bármiféle emberi váladékot alkalmaznék, mert hogy az anyag és a hullám az egy és ugyanaz. Csak még egyszer mondom, tessék szívesen De Broyt olvasni, mert akkor megtetszünk ezt érteni. És mindenféle züfizant megjegyzés és nagyképűség nélkül mondom ezt. Tehát, hogy olvassunk többet, és esetleg tanuljunk alázatot az új iránt. Én ezt tartom követendőnek. Én nagyon örülök neki egyébként, hogy mi ezen az úton megyünk, és hogy a jövőbe nézve mi azért ezt még tovább vizsgáljuk, és megyünk a személyre szabott orvoslás, és az, hogy a terápiák azok minél személyre szabottabbak legyenek, és ne általánosak. Erről egy pár szót még említenél? Hát nyilvánvaló, hogy van egy alapprobléma, amit mindenki érez, hogy
és nem akarok senkit sem megbántani, de hát mi annyira különbözünk egymástól a világon. Nagyon-nagyon különböző emberek. És nem csak a bőrünk színe különbözik, hanem nem csak a neveltetésünk, nem csak a származásunk, hanem azért egy adott helyen is különbözünk egymástól. Ez egy identitás probléma. Bocsánat, hogy kicsit magasabbról repülnék erre a témára, de egy fontos kérdés, hogy te, aki Amerikában élő és dolgozó, és ott teremtő ember vagy és voltál, te Amerikában nem konkrétan egy székesfehérvári klassz ember vagy, te Amerikában te egy európai vagy. Ha Európában vagy bárhol, akkor ott te magyar vagy. Ha Magyarországon vagy, akkor te dunántúli vagy. De ezt csak én mondhatom róla, te nem mondhatod, hogy dunántúli vagy, mert te alapvetően nem mondhatod magadról, hogy dunántúli vagy, mert neked a Dunántúl az a Dunán innen. De ebbe sem menjünk bele. Viszont te Magyarországon dunántúli vagy. Én Magyarországon matyó vagyok, de a matyók között nem akármilyen matyó vagyok, hanem én Gehó matyó vagyok. És ezt azért, aki tudja a matyóságnak a társadalom szociológiáját, vagy a szociálpszichológiáját. Tehát az identitás probléma az egy nagyon különleges probléma, hogy te pontosan ki vagy. Annyira különbözünk egymástól, és hogy az identitásunkat sem tudjuk, és ha én a Gehó matyók között végig gondolom magam, akkor még mindig nagyon-nagyon különbözök. És ott is külön kasztok vannak, családok vannak, akik különböznek egymástól. Tehát nagyon-nagyon különbözünk egymástól. Gondoljuk el, hogy az emberi test, én nem tudom, 13 trillió sejtből áll, az a billió utáni nulla. Csak az idegrendszer sejtjeinek száma 100 milliárd. Ha csak megnézzük, hogy egy idegrendszer, ha csak egy idegsejt csak 500 000 kapcsolatot hozzon létre. De csak ha azt mondjuk, hogy 500-at hoz létre, akkor micsoda kapcsolati tőke, micsoda hatalmas, interaktív, megszámlálhatatlan változékonyság áll elő. Ha csak azt gondolom, hogy, és most csak sejtekről beszéltem, ez a 13 billió vagy 13 trillió sejt gyakorlatilag sejtalkotókból áll, molekulákból áll. Hát egy 1000-rel meg kell szoroznom, vagy 10 000-rel, inkább 1000-rel, 10 000-rel, 1000-rel, meg kell szoroznom a molekulák számát. De ez még mindig véges. És hogyha a molekulákat atomokra váltom, akkor azt konkrétan meg lehet mondani, hogy az emberben 10 a 28-on atom van. Ha leírod a 28-at a 10 hatványaként, hatványkitevőjeként, akkor nem tűnik olyan soknak, de hogyha ezt leírnád nullába, hát akkor az valami brutális mennyiséget jelent. És hogyha csak egy atom változik, akkor már különbözünk. Most rámegyünk az szubatomi részecskékre, ahol meg aztán az atom és az elektron között, ha egy elektron változik, már különbözünk. Tehát amikor ennyire különbözik, hogy létezik az, hogy mindenkire jól hat az aspirin? Tehát, vagy hogy mindenki ugyanazt a benzodiazepint szedi, és csak a dózis különbözik. Csak az életkor, meg a testsúly. Ez a két dolog, ami számít. Semmi más nem. De hát 1000 antennájú, 10 000 faktorban, meg 100 millió faktorban különböző lények vagyunk. Akkor hogy lehet, hogy mindenkinek ugyanazt a monoterápiát erőltetjük? Ezért nagyon, nagyon régi keletű ez a úgynevezett individuál medicína, amikor tényleg testre szabottan szeretnénk gondolkodni az emberről, és nem csak az ő teste, hanem az ő testének a változásai, hogy hol él, hogy milyen évszak van, hogy milyen napszak van. Ezek nincsenek egyetem bekalkulálva a terápiákban. Tehát az, hogy 3-szor egyet szedünk ugyanazt naponta, ez nem jelenti azt a napnak, ha csak a fényre vetített, nagyon szűk spektrumról beszélek, a fényre vetített frekvenciatartományát nézzük, akkor reggel ez, mit tudom én, 400 nanométer, estére meg már 780. Ez hogy lehet, hogy ugyanabban hogy van egy ekkora spektrális különbség, és ugyanazt a hatóanyagot tesszük be? Tehát itt pont az a lényeg, hogyha valami hiányzik, azt beadhatjuk, de ott nagyon-nagyon finoman, roppant nagy körültekintéssel és nagyon szofisztikáltan kell kiválasztani azokat, amik hiányoznak. És ez mindenkinek különböző és különböző, csak nagyon nehéz ezt megvalósítani. Ez nagyon-nagyon nehéz, ezért aztán ez mindig akadályokba ütközik, és hitetlenségbe, és nagyon nehezen kivitelezhető dologba, de
teszünk rá egy kísérletet, most szerintem jó úton haladunk, és természetesen az őssejt koncepciót egyáltalán nem hagyjuk ki, mert ez gyakorlatilag a legmodernebb medicinának most a vezércsillaga. Köszönöm szépen, és erről valóban még nagyon sokat fogunk beszélni. A következő adásunkban viszont ügyfelektől, partnereinktől jövő kérdéseket fogjuk feltenni neked, de ezt már nem velem, hanem egy partnerünk által. Úgyhogy szeretném, hogyha ezekre is akkor majd válaszolnál. Köszönöm szépen. Korcsinszky Nóra vagyok, egy őssejtaktiváló készítmény forgalmazójaként vagyok itt, és felteszem a kérdéseket, amit a fogyasztóktól folyamatosan kapok. Minden korosztály számára fogyasztható ez a táplálékkiegészítő? Ugye, mivel különféle táplálékkiegészítőkről beszélünk, azért én húznék egy cezúrát. Szóval 18 éves kortól felnőttnek számítatik az ember a szó fiziológiai értelmében. Hogy ez most biológiailag igaz-e vagy se, az egy más kérdés. 18 éves kor alatt azért én nagy mértékben óvatos lennék, és azt gondolom, hogy ilyenkor be kell vonni az ilyen alkalmazásokba azokat a kollégákat, akik ezzel a korosztállyal foglalkoznak. Én most orvosokra gondolok. A gyermeki szervezet azért másféleképpen működik, mint egy felnőtt szervezet. Tehát nekem nincs is igazán tapasztalatom ebben, de az érettség egy fontos sztori, egy fontos kategória. Nyilvánvaló, hogy alapvetően, ha egy ártalmatlan készítménycsoportról is beszélünk, akkor is a dózist úgy kell szabályozni 18 éves kor alatt, részben testsúly kilogrammal gondolva, hogy ott azért ne okozzunk olyan mellékhatásokat, ami esetleg várható pusztán abból a tényből, hogy egy zsírban oldódó vitamin gazdag szert adunk valakinek, aki vitaminokban jól van ellátva, és esetleg ne adj Isten, egy hipervitaminózis okozhatunk gyermekkorban. Tehát ezért óvatosabban kell ezzel bánni, de hogyha van egy segítőtársunk ebben, mondjuk egy orvos személyében, akkor most itt a mundér védelme is a feladatom, akkor igen, bátran, ha kielemezzük, hogy miből mi van, akkor azért bátran meg lehet próbálkozni. Még egyszer mondom, a dózissal finoman lehet játszadozni. És ne felejtsük el, hogy a dózissal való játszadás nem azt jelenti, hogy meg kell felezni mondjuk egy megfelezhetetlen kapszulát, nehogy Isten, vagy egy tablettát eltörni 4 felé, amit nem lehet csak 2 felé törni, hanem arról van szó, hogy esetleg úgy lehet alkalmazni a táplálékkiegészítőket, és másképpen mindig egy farmakológiai preparátumot, úgyhogy esetleg 2 naponta, 3 naponta, vagy 4 naponta kapjon az a gyermek egyet abból, és a szervezet szépen azt majd elosztja, feldolgozza, disztribuálja, elosztja, úgyhogy számos lehetőség van, ez egy nagyon-nagyon komoly probléma, főleg a kisgyermekeknek, vagy a csecsemőknek a táplálékkiegészítése. Én ezzel nagyon óvatosan bánnék. Gyakran feltett kérdés, hogy a post-covid tüneteket képes-e ez a táplálékkiegészítő enyhíteni, illetve orvosolni? Ezt a kérdést nagyon gyakran megkapom én is a pácienseimtől, vagy azok hozzátartozóitól. Azért válasszuk külön 2 fontos csoportra azokat az embereket, akiket ez a problémakör érint. Az egy úgynevezett post-covid, az szűkebb értelemben azt jelenti, hogy átestek egy vírusfertőzésen, egy úgynevezett vírusfertőzésen, és ezután maradványtüneteik vagy szövődményeik vannak. A másik csoport, aki függetlenül attól, hogy átesette a vírus megbetegedésen vagy nem, de esetleg áldozata annak a vakcinációnak, amit a vírus ellen próbáltak alkalmazni. Azokat posztvakcinációs szindrómáknak nevezik, és az érdekes, hogy ezeket a megjelenés szintjén, tehát a fenomenológiai szinten nem tudjuk nagyon igazán megkülönböztetni, hogy most ez posztvakcinációs, vagy post-covid szindróma, és úgy inkább összecsoportosítják őket post-covidnak, de azért lehet látni, hogy ugye posztvakcinációs szindróma azért más gyökerű, mint egy post-covid szindróma. Létezik olyan táplálékkiegészítő termék, amiben olyan hatóanyag kombinációk léteznek, amelyek képesek ezeket az úgynevezett exhausztrációs problémákat orvosolni, magyarán a kimerüléseket. Nyilván egy súlyosabb esetben azért a táplálékkiegészítés önmagában nem elég. Bár vannak nagy potenciálú táplálékkiegészítők, és azt mondom, hogy azzal sokat nem árthatunk, hogyha ezeket alkalmazzuk. És hogyha a dózist emberi mérték szerint növeljük,
ezt is ki tudjuk egyébként mérni, hogy milyen hatóanyagból milyen dózisra volna szükség, akkor igen, egyrészt meg lehet előzni súlyosabb kórképek kialakulását, másrészt nagyon sokat lehet enyhíteni vagy javítani a folyamaton, hogyha ez különféle szervrendszereken lokalizálódik. És most mondok egy példát, kardiomiopátia. Kardiomiopátia az egy súlyos megbetegedés egyébként, ez a szívizom megbetegedése, és gyakran látjuk ezt posztvakcinációs és posztcovid szindrómában. Igen, és hogyha ezt egy tematikusan jól célirányos kezelési protokollal vesszük célba, akkor igenis lehetőség kínálkozik. Még akár arra is, hogy csak egyfajta táplálékkiegészítővel, azt nagyon meggondoltan, nagyon racionálisan, nagyon következetesen, folyamatos mérésekkel alkalmazva, igen, sikert érhetünk el. A mechanizmus az persze különböző, mert hogyha egy olyan készítményről beszélünk, amiben 15-20 különféle hatóanyag van, akkor azt gyakorlatilag részletenként elemezgetni kell. De ne felejtsük el, hogy a részek összessége az mindig kevesebb, mint az egész. Tehát akármennyire is a részletekbe bújik meg az ördög, mégis azt mondom, hogy egy jól összeállított táplálékkiegészítőben mindig elkezdődik egy emergencia, egy olyan lobbanás, amit a részletek vagy az egyes hatóanyagcsoportok önmagukban nem tudnak. Összességükben pedig tudnak, mert valami olyan hatás áll elő, ami ezt a készítményt, vagy ezt a preparátumot nagyon különlegesít. Vannak ilyenek.